És ő? Ugye? És ő? Másik csapat? Ő sem volt, nem voltunk velük versenyben. Ki volt előttünk? Szórád meg a Domi? Nem, csak a Domi. A Szórád ő csak kört akart visszavenni is, azért szívott a Domi. A Domiék voltak már előtt. És 14 másodperccel ültél be, vagy 15-tel, és ledolgoztál. Mutathattad volna, hogy helyzet van. Hát de azért ők is az utolsó 3-4 körbe